Nagyon sok szeretettel köszöntöm a nézőket, és épp ekkora szeretettel köszöntöm mai fél óránk vendégeit is, akik ezúttal a Pétáv Kft-től érkeztek hozzánk. Az udvariasság okán a hölgyel kezdem, dr. Aradi Lászlóné gazdasági igazgatóhelyettes van itt körünkben, illetve Gazz Zoltán, a cég ügyvezető igazgatója, és Győri Csaba műszaki igazgatóhelyettes. Köszönöm, hogy elfogadták a meghívást, és hogy vállalták, hogy válaszolnak a kérdéseinkre, de természetesen nem csak a mi kérdéseinkre, hiszen mint a fél órákban általában, önöknek ismét lehetőségük van arra, hogy az 510-008-as, illetve az 510-009-es telefonszámokon kérdéseiket fel, észrevételeiket pedig megtegyék az adás ideje alatt. Igazgató úr, mikor körülbelül egy éve, valamivel több mint egy éve önnel, illetve Szántó úrral az erőmű részéről ide érkezett vendégünkkel beszélgettünk, akkor annak az volt az aktualitása, hogy az időszak legjelentősebb, talán legjelentősebb gazdasági vonatkozású eseménye történt akkor, a Pétáv Kft. Tőke emelése. Azóta befejeződött a folyamat, az erőmű tulajdonszerzése a cégnél, és megkezdődött a közös munka. Mik az eddigi tapasztalatok? Igen, hát a mi életünkben nagyon komoly, nagyon nagy jelentőségű dolog volt ez, én azt hiszem, hogy a város életében is, hisz a korábbi tulajdonosunk, aki az önkormányzat, és aki akkor 100%-os tulajdonosunk volt, most 51%-os tulajdonosunk lett, ő azért tette ezt az elhatározást, hogy ezt a tulajdont megosztja a Pécsi Erőmű RT-vel, illetve tulajdonközösséget vállal vele, hogy ez egy nagy eseményé váljon olyan értelemben is a városban, hogy keressük meg ennek a lehetőségeit, ennek a hasznát. Nyilván ez a haszon végső soron a vásárlóink, fogyasztóink érdekében van. Szeretnénk egy olyan szolgáltatást nyújtani majd, remélem, hogy egy kicsit már most is ilyet nyújtunk, tehát ezen csak javítani kell, ami általános megelégedésre fog szolgálni. Túl vagyunk ezen a cég átalakítási folyamaton, ez egy 3 lépcsős cégjegyzés volt tulajdonképpen, és ma ott tartunk, hogy a Pétáv egy 2,1 milliárdos cég, 5 milliárdos árbevétellel, tehát ilyen értelemben is a gazdasági súlyunk megváltozott. Folyik egy közös munka is, ahogy a kérdés szólt. Ez az egy közös munka, ez azt jelenti, hogy folyamatosan dolgozunk együtt sok-sok projektben. Addig jutottunk el, hogy megpróbáltuk definiálni azokat a dolgokat, sorrendjét, hogy mit szeretnénk előbb végezni, hová szeretnénk eljutni. Hogy egy-két példát mondjak, tehát egy komolyabb fejlesztési program fog kezdődni, komolyabb vállalatfejlesztési program fog kezdődni, de az egésznek a legkomolyabb része az az, amit már az akkori hírekből is lehetett hallani, hogy végül is ez a szövetség itt arról szól, hogy Pécset a hőtermeléstől egészen a lakásokig, tehát a végső felhasználóig egy olyan eredményes folyamat részesei lehessenek a vevőink, ami tényleg a javukra szolgál. Ennek keretében indul egy erőműfejlesztés, és indul nyilván a Pétávnál is egy komoly fejlesztési program, és folyamatban vagyunk a lakások felújításával, átalakításával is. Ha már a fejlesztéseknél tartunk, ugye ez most a közelmúltra vonatkozott ez a kérdés, de hát nézzük egy kicsit a közeljövőbe. A 98-as távhőtörvény ugye előírja, hogy 2003, ha jól tudom, márciusig vagy júniusig kötelezően át kell térni a mérés szerinti távhő elszámolásra. Hogy áll ez a folyamat most? Jelen pillanatban milyen az ilyen lakások aránya Pécsett? 2003. május végéig kell az áttérésnek megtörténnie, de még az utolsó 2003 nyara is ott áll tartalékú rendelkezésre az elkésetteknek, tehát akkor még megtehetik a megfelelő intézkedéseket. Szerencsére nagyon jól áll ez a folyamat. A legjobb várakozásainknak megfelelően az összes lakossági fogyasztó 50%-a jelenleg már mérten vesz igénybe a távhőt, és a következő évben is egy jelentős több mint 4000, majdnem 5000 lakás áttérésére számítunk. Ez a tendencia, ez hogyan nézett ki 98-ban és 99-ben? Tehát ez egy stabil emelkedést jelent? Ez úgy nézett ki, hogy 98-ban gyakorlatilag, tehát 98 fűtési idényét megelőzően alig volt mérten elszámoló lakossági fogyasztó, tehát 99-ben és 2000-ben volt ugrásszerű ez a változás szerencsére, és még egy dolgot megemlítenék, aminek óriási szerepe volt ebben, ez
a közalapítványnak a támogatási rendszere, ez a energiahatékonysági és környezetvédelmi közalapítvány. Igen, szintén 98 óta létezik. 98 óta, és ezt a két dolgot sikerült összefogni, és ez nagyban segítette az áttérést. Ugyanide kapcsolódik a kérdés, a fűtés korszerűsítés kérdése, hiszen a mérésre való, a mérés szerinti elszámolásra való átállás, ezt sokan nem tudják, nem jelenti automatikusan azt, hogy kevesebb kiadással fog járni a fűtés. Mindenképpen tanácsos előtte fölmérnie, hogy az épület energetikai állapotát. A fűtés korszerűsítések tekintetében hogy állunk most? Ahogy említettem, tehát ez az alapítványi támogatás, ez nagyon meglendítette ezt a folyamatot. A legkorszerűtlenebb fűtési rendszernél céloztuk meg a legnagyobb, vagy célozta meg az alapítvány a legnagyobb támogatást, és ott van a legfontosabb, hogy megtörténjen ez a korszerűsítés. Ezek a teljesen szabályozhatatlan egycsöves átfolyós rendszerek, már egyre többen felismerik ezeket a fűtési rendszereket, akinek ilyen van, az mindenképpen kell, hogy korszerűsítse a berendezését. Szerencsére ezeknek a 60%-a idáig már átépült szabályozható rendszerre. Ez is óriási eredmény, hát a 40% még hátra van. Figyelve az időjárás, lehet, hogy idén teljesen el is marad a tél. Persze ez ad abszurdum kijelentés, de minden esetre elhúzódik a meleg időjárás. Ez változtat-e valamit az üzletpolitikáján a cégnek, vagy egyáltalán milyen változást okoz, ha okoz önöknél? Igen. A mérés szerinti elszámolásnak a terjedése nem csak a lakosság komfortérzetét javítja, hanem a gazdálkodás átalakítását is előrevetíti. A köztudott volt a városban, hogy az általány díj esetében az átlagosnál, illetve a tervezetnél kellemesebb időjárás az bizonyos plusz bevételek megtérülését jelentette a PTAV-nak. Ezért igyekeztünk is ezekből a bevételekből visszateríteni a lakosságnak, illetve a fejlesztéseket fokozni. Érdekes helyzet alakult ki a mérés szerinti elszámolás elterjedésével, ugyanis bizonyos üzletpolitikai célokból, amikor a mérés elterjedése elkezdődött, akkor az árképzésünk úgy alakult, hogy a PTAV-nak az alapköltségeit, fix költségeinek egy részét átcsoportosítottuk a hőköltségbe, ezzel is segítve, hogy úgy érezzék a vevőink, hogy érdemes áttérniük, hiszen a takarékosság nagyobb lehetőséget ad számukra. Ez az intézkedés egy kicsit visszaüt most ebben az időszakban, hiszen ez azt jelenti, hogy amikor a vevőink jól járnak, hiszen jóval kevesebbet kell fizetniük az időjárás következtében, akkor a PTAV egy kicsit ráfizet, hiszen nem térül meg a költségnek a hődíjba átcsoportosított része, amiről az előbb beszéltem. Ez egyelőre még kezelhető, de mindenképpen a jövőben valamilyen gazdálkodási változásokat kell ezzel kapcsolatosan végezni. Itt elsősorban nem is árképzési kérdésre gondolok, bár erről is szó van, hanem bele kell illeszteni abba a folyamatba, amit az ügyvezető igazgató az előbb már említett, hogy a tulajdonlás az azt is célozta, hogy a PTAV egy hozamorientáltabb gazdálkodást folytasson. Az is valószínűleg köztudott, hogy az áremelés terén bizonyos megegyezés született a két tulajdonos, illetve a város önkormányzata vezényletével. Ebből következően a PTAV áremelési lehetőségei behatároltak, ami az inflációs mérték alattit jelent. Tehát nem lehet máshogy megoldani a kérdést, csak ha a költségeit csökkenti, és így függ össze az előbbi kérdésével, hogy a költségcsökkentések következtében visszaállhat az a helyzet, hogy a kedvezőbb időjárás nem fog kiesést okozni a PTAV számára. Ha már az árakat említette, ugye közeleg a szilveszter, az a mulatozások, a dáridók ideje, de január 1-én sokszor nem csak a szó konkrét értelmében kell kiózanodnunk, hanem átvitt értelemben is, ugye a legtöbb termékszolgáltatás ára ilyenkor jelentősen megemelkedik. Mire számíthatnak a távhőszolgáltatást igénybe vevők? Emeli a szolgáltatás díját a PTAV januárban? Két örömhírünk is van. Az egyik az, hogy január 1-től nem emeljük. Tehát nem változnak a jelenlegi díjak. A másik az egy örömhír is, meg egy kellemetlenebb is, hogy július 1-ével fognak változni a díjak. Ez a kellemetlen oldala.
Az öröm ebben az, amit az előbb már egy fél mondatban említettem, hogy mindenképpen az inflációs mérték alatti, vagy maximum az előző évi infláció, és mértékű lesz az átlagos áremelés, ami azt hiszem, hogy önmagában egy elég nagy teljesítmény. Igazgató úr, miért érdek a Pétávnak, hogy támogassa a távfűtéses lakások fűtéskorszerűsítését azon túl, amiket elmondtunk? Tehát itt egy hosszú távú elképzelés rajzolódik ki. Igen. Hát, mint ugye a Pétáv esetében is ennek az egész folyamatnak az a lényege, hogy mi egy ilyen szigorúan vett, eléggé merev szabályokkal küszködő közszolgáltatásból átállunk egy piacgazdasági viszonylatra, ha szabad így mondani. Hát ennek a legfontosabb lényege az, hogy a fogyasztóink elégedettek legyenek velünk, hisz mi ő értük vagyunk, őket szolgáljuk ki, őket szeretnénk elégedettnek látni. Hogy lehet őket elégedettnek látni? Sokszor beszéltünk már itt a ilyen fórumokon is arról, hogy mennyi minden történt például a szolgáltató ágán, műszaki fejlesztések, újkorszerű technológiák bevezetése, dicsekedtünk azzal, hogy ezek mennyi mindent tudnak kínálni a fogyasztóinknak, a lakásokban élőknek, viszont ők nem biztos, hogy ezt igénybe tudják venni, hisz a magyar lakásállomány, amit egyszerűen panelnak szoktunk nevezni, tehát ami a legjellemzőbb fogyasztója a távfűtésnek, hát nem a legmagasabb igényszintben épült meg a fűtéstechnológiát, illetően sem szükséges az, hogy ezek úgy alakuljanak át, hogy a fogyasztó képes legyen egyszer a kínálatból választani, képes legyen azt úgy igénybe venni, hogy az tetszessen neki egyáltalán. Tehát a legfontosabb érdekünk ez. Viszont a cég nem csak támogatja, hanem adott esetben kivitelezi is ezt a fűtéskorszerűsítést. Mik ennek a feltételei? Ez ugye azt jelenti, hogy nem csak az alapítványon keresztül az általa megbízott cégek végzik ezt, hanem önök a saját szakembergárdájukkal ezt végrehajtják. Az elejétől a végéig, tehát az energetikai felméréstől kezdve a teljes, úgy a lakásnál azt mondják, hogy kulcsra készen? Igen. Így is, az előbb elnézést, hogy visszautaljak a korábbi kérdésre, nem válaszoltam aztán teljes mértékben, mert ott nyitva maradt még egy kérdés, hogy nem biztos, hogy mértem, ugye jobban fog járni a fogyasztó, valóban így van, és attól függ, hogy az épületnek milyen hőtechnikai adottságai vannak, illetve a fogyasztói szokások milyenek, hát van lehetőség a takarékoskodásra, kinek jobban, másoknak kevésbé, de azt lehet mondani, hogy a nagyon rossz épületek is megfelelő erőfeszítések ellenében olyan fogyasztást tudnak majd produkálni, ami mindenképpen csak összességében véve az átalánydíjnál kedvezőbb lehet. De ez hangsúlyozom, hogy ez sok mindent kell csinálni, adott esetben nagyon drága építészeti korszerűsítés és beavatkozás is kell ehhez. Most a fűtés korszerűsítésre visszatérve, a Pétáv eddig is részt vett ebben a folyamatban, egyrészt az alapítvánnyal karöltve, másrészt magában fővállalkozóként, alvállalkozóként, mindenhogyan ezt a tevékenységünket akarjuk fokozni a jövőben. Szeretnénk, hogyha teljes egészében ezeket mi tudnánk csinálni, ugyanis ez találkozik a fogyasztói igényekkel is, tehát jobban kedvelik azt, hogy más vállalkozók, akiket én ugye nem akarok leszólni, de a Pétávnak óriási tapasztalata van a lakásokban végzett tevékenységekkel kapcsolatban, és hát megbízható, vagy megbízhatóbbnak tartják a Pétáv megjelenését, és hát ennek akarunk mi megfelelni, és valóban a garanciális beavatkozásig, a tervezéstől kezdve hát mindent fogunk is csinálni valószínűleg a jövőben. Novemberben és decemberben a fogyasztók egy része új formátumú számlát kapott készhez. Két kérdés vetődik fel, hogy mi volt a baj a régivel, illetve mik az új előnyei? Nem volt semmi baja. Röviden így válaszolnék. Egyszerűen arról van szó, hogy az előző értékesítési rendszer a 90-es évek közepén készült. Ebből következően eltelt 6 év, amikor egyrészt azt hiszem, hogy van egy általános elhasználódás az ilyen területen, másrészt pedig egy csomó tapasztalatot szereztünk azzal kapcsolatban, hogy még mit kellene tudnia.
Ezt fejelte meg a távhőtörvénynek a megjelenése, amikor a távhőtörvény következtében és a mérés szerint elszámlás következtében több adatra is van szükségünk, mint az eddigiekben volt. Ez egy harmadik tendencia is segítette, hogy szerettük volna még komfortosabbá tenni. Ezek, tehát még gyorsabbá és még komfortosabbá az ügyfélszolgálati tevékenységüket. Körülbelül ez a három fő vonulat az, ami elvezetett oda, hogy két évvel ezelőtt határoztuk el egy új értékesítési rendszernek a kifejlesztését. Ez befejeződött gyakorlatilag. November egy próba hónapnak tekinthető, illetve december, és örömmel vettük, hiszen ez volt a szándékunk, hogy a fogyasztóink semmit nem vettek észre az átállási folyamatból, az új formátum kivételével. Az új formátumról is pozitívak eddig a visszajelzéseink, és azt hiszem, hogy a továbbiakban sem lesz ezzel semmi probléma. Ez gondolom, hogy szoros kapcsolatban van az új üzemi és üzletszabályzattal, amit ugye a jó sejtem márciusban fogadott el a jegyzőasszony. Ezzel teljes körülvé vált ennek a területnek a jogi rendezettsége. Ez igen. Most engedékenynek vagy szigorúnak számít? Akár magyar, akár európai viszonylatban ez az reálisnak számít. Mi dicsekedtünk korábban is azzal, hogy egy változatot már készítettünk törvényi kötelezettség vagy felhatalmazás nélkül. Szerencsés volt az is, hogy mivel ezt egyszer megcsináltuk már 96-tól, viszonylag egyszerűen tudtuk megcsinálni a mostanit. Én azt hiszem, hogy egy jó szabályozásnak mondható, olyan értelemben is, hogy az a folyamat, ami Pécset elkezdődött a 90-es évek kezdetétől, és tulajdonképpen készültünk hát ezekre a megoldásokra, amit visszaigazolt egy kicsit, most lehet, hogy ez nagyképűségnek tűnik, de elég jól beletaláltunk a megoldásainkkal a távhőtörvény szabályozta változatban. Viszonylag egyszerűen jutottunk el oda, hogy egy nagyon korrekt, szerintem jó jogi háttérszabályozást jelentő anyagunk van már, törvénnyel, helyi rendelettel és üzletszabályzattal együtt. Nyilván szabályozza ez a kintlévőségeket is. Célzok itt arra, hogy októberben ismét fizetési meghagyásokat volt kénytelen a cég kibocsátani. Nyilván nem örömében tette, nyilván a pénzéhez akar jutni. Mit mond a tartozó ügyfelekről, hogy rendelkezik ez az üzletszabályzata az ilyen ügyfelekkel? Hát az üzletszabályzatnak ezt a részét az ember próbálja mindig úgy megcsinálni, hogy az is a szolgáltatást fejezze valahol ki, és inkább azt fejezze ki, hogy a szolgáltatásnak egy ellenértéke is van. Tehát ezt inkább kérő változatban fejezi ki, hogy azt a szolgáltatást, amit mi nyújtunk, a fogyasztó próbálja megfizetni. Mi elég sokat teszünk annak érdekében is, hogy megoldásokat találjunk arra, amikor valóban nagyon sok esetben nehézségekben ütközik. Meddig tolerál a PTAF? Tehát, hogyha egy ilyen eset mondjuk végrehajtási szakba kerül, tehát bíróság elé kerül, akkor is még nyílt hogy a PTAF, hogy egyezkedjen? Még az utolsó pillanatban is. Nagyon szeretnénk elkerülni mondjuk a legvégső fázist, amit itt említett is, hogy végrehajtásra kerüljön sor, de a végrehajtás előtti utolsó pillanatban is készek vagyunk az egyességre. Az üzletszabályzat csak ezt fejezi ki. Azt lehet hozzátenni, hogy mi azt kérjük a fogyasztót, hogy ne röstelje, ha ilyen probléma van. Az utolsó pillanatban sem röstelje, keressen bennünket, mert biztos, hogy találunk rá megoldást. Mennyi a lakossági kintlévőség ebből? A lakossági kintlévőségünkben egy olyan eredményünk van, hogy részben a lakókkal, fogyasztókkal való együttműködésünk, részben a bírósági gyakorlat, nem szeretem hangoztatni ezt a kifejezést, de ezen is múlik, és önkormányzattal való együttműködésünk eredménye is az, hogy nem romlik úgy a kintlévőség állapota, mint ahogy az a korábbi években jellemző volt, de sajnos van még bőven. 350 milliós nagyságrend az a kintlévőség, amit mi 30 napon túliba, tehát fizetési határidőn túl kimutatunk. Hát egyik feladat az, hogy ez rendeződjön, a másik feladat pedig az, amit mondtam, hogy ennek a trendje lehetőleg visszaforduljon és csökkenjen és ne emelkedjen ez. Egyébként a lakóközösségek a jobb adósok vagy a cégek? Kivel lehet könnyebben dűlőre? Tehát ez a kintlévőség, ez lakossági, amit én említettem. A nem lakosság esetében nem jellemző a kintlévőség, hisz ott mi egyedi szerződéses alapon olyan partnerkapcsolatban vagyunk, hogyha nem fizetésről van szó, akkor más megállapodással tulajdonképpen megakadályozható nem fizetés ad abszurdum szolgáltatás szüneteltetésével is.
Közben érkezett nézői kérdés, illetve észrevétel egy olyan témával kapcsolatban, amit már megpendítettem itt ugye az előbb, hogy elhúzódik a meleg időjárás. Nézőnk kérdezi a 442-829-ről, hogy októberi számláját kifizette, fűtés nem volt. Ezt mikor írják jóvá neki? Nem derül ki a kérdésből, hogy az illető nézőnk általán díjas fogyasztó, vagy mérés szerinti elszámolású. Amennyiben mérés szerinti elszámolásra vételezi a távhőt, akkor természetesen az ő kevés vételezése, az a fűtési idény végén történő elszámolásnál jelentkezni fog visszatérítés formájában, amennyiben az egész épület is olyan hőfizikai adottsággal, hogy az kollégám az előbb ecsetelte, hogy az ténylegesen kevés fogyasztást jelent. Az általán díjas fogyasztóink nem fognak visszatérítést ilyen formában kapni két ok miatt. Az egyik az, hogy az általán az mindig attól általány, hogy akkor sem fizetnek többet, hogyha mondjuk most októberben mínusz 20 fok lett volna. A másik pedig, hogy a mérés szerinti elszámolásra való eltérés folyamatában az a tapasztalatunk, hogy ez az 50%, aki áttért, általában a jobb hőfizikai adottságú épületek esetében történt meg, erre is igyekeztünk ösztönözni, a rosszabbak maradtak. Na most az ő fogyasztásuk rosszabb az átlagnál, tehát ebből a szempontból igazán nem is meghatározható, hogy mennyi lenne az, amennyit visszatérítünk. Uh-huh. Jó, név, telefon rajta van a cetlin, úgyhogy én ezt továbbítom az illetékesnek, és akkor kiderülhet, hogy milyen elszámolási rendszerben van. Pécset sok helyütt a lakásokon belül szerelik be az egyedi használatú melegvízmérőt, bár gondolom, hogy az önök szempontjából az lenne szerencsésebb, hogyha lépcsőházban lenne, vagy kint lenne. Mit kell ezekről a meleg vízmérőkről tudni, illetve hogyan lehetnek biztosak a fogyasztók abban, hogy pontosak ezek a mérők? A használati melegvíz elszámolás Pécsen ugye így működik, hogy a lakásban vagy a lakáson kívül, az új létesítésű lakásoknál lakáson kívülre helyeztetjük a mérőt, ez mindenkinek sokkal kényelmesebb egyébként, csak sajnos hát kevés lakás épül, és ezért kevés ilyen elszámolás, illetve ilyen elhelyezés van még eddig. A majdnem teljes körű a használati melegvíz szolgáltatás területén az ilyenfajta mérés szerinti elszámolás. Még van általány is, körülbelül olyan 4,5%, de ennek is majd a törvény értelmében meg kell szűnnie. Annyit ez találkozott a vevőink elvárásaival, és nagyon megfelel nekik ez az elszámolási forma, tehát annyit fizetnek, azután fizetnek, amit a mérőjük mutat, mi olvassuk le a mérőket. Az első létesítés az ezek régen történtek már meg, valamikor a fogyasztók által történt, innentől kezdve a PTÁV teljes egészében ellátja a mérőkkel kapcsolatos összes teendőt, beleértve a hitelesítése kapcsolatos feladatokat is. Most kiterjesztettük a szolgáltatásunkat egy további elemmel, hogy lehetősége van természetesen díjazás ellenében a vevőinknek a lakásukban egy ellenőrzést végeztetni, egy OMH hiteles berendezéssel, ami ugyan nem helyettesíti az egyébként szigorú eljárást. Tehát maga a mérés ettől még nem OMH hiteles. A mérés az, de információ értéke az hiteles, de így van, információ értéke van, tehát nem az elszámolással kapcsolatos problémákat kívánjuk így rendezni, hanem csak azt, hogy meggyőződjön arról, hogy a mérő jó, vagy hogyha esetleg igaza van, akkor kevesebbet vagy többet mér. Egyébként, hogyha a mérő rossznak bizonyul, akkor nem kell. Tehát, hogyha a tehát akkor mérő, nem kell ezt nem kell fizetnie, csak abban az esetben, hogyha fölösleges. Mi van, hogyha ennél a mérésnél hitelesnek bizonyul, a mérő viszont mégsem hiszi el, fordulhat akkor ő az OMH-hoz alanyi jogon? Így van, fordulhat, ez a törvényi előírások vannak, akkor az szerint az egy kicsit költségesebb procedúra egyébként. Kevesebbet beszéltünk itt lassan a végéhez közeledő mai fél órában az általánydíjas fogyasztókról, pedig hát azért, ugye, ahogy önök is említették, az 50% a fogyasztóknak nagyjából ott van, vagy 40 körül. És ez is egy megoldás. Nekik mit tanácsol a cég? Hát azt tanácsoljuk, hogy illetve inkább elébe fogunk menni, tehát próbáljuk majd mi keresni őket. Úgy gondoljuk, hogy sok energiát fogunk arra fordítani, hogy megelőzzük azokat a problémákat, ami a visszalévő fél
lakásállományba, szabad így mondani, fölmerülhet, ez feltételes mód. Azt tanácsoljuk nekik, hogy itt a beszélgetésből kiderült, hogy valószínűleg rosszabb hőfizikai épületekről van szó, tehát előfordulhat az, hogyha ők semmit nem tesznek. Nem veszik igénybe például az alapítványi lehetőségeket, nem igyekeznek tenni annak érdekében, hogy kisebb hőveszteség legyen, akkor az általánydíjnál is többet fizethetnek. Nyilván célszerű ezt megelőzni, mert ez újabb költségproblémákat jelenthet, nyilván a többet még nehezebben tudják kifizetni. Tehát közös, ez nekünk se jó, ugye a kintlévőségekre gondolunk. Tehát célszerű ezt közösen megelőzni. Elsősorban azt tanácsoljuk nekik, hogy keressenek bennünket, ne várjanak a 2003 májusra minél előbb. És akkor mi fogunk segíteni, fogunk tanácsot adni, anyagilag is tudunk segíteni, megoldásokat tudunk javasolni. Biztos, hogy találunk olyan lehetőséget, amivel ők is olyan helyzetbe kerülnek, hogy lehetőleg eredményesen térjenek át a mérésre. Hát ugye általándíjas rendszerben magával az egyedi fogyasztóval áll kapcsolatban a cég, míg a mérés szerint mindig egy lakóközösséggel. Szerencsés, hogyha ennek a lakóközösségnek az élén egyébként is áll egy felelős, egy bizalmi. Ők foglalkoznak ezekkel, tehát a Pétával kapcsolatos ügyekkel is. Milyen a visszajelzés eddig? Látják a feladatukat? Fontos az, hogy ugye ez egy közösség. Tehát mi a lakóközösséget mérjük elsődlegesen, ez a távhőellátás mérés szerinti elszámolása általában a nálunk jellemző épülettípusokban. Tehát szükséges egy olyan vezető a házban, akit nevezhetünk fűtési biztosnak, közös képviselőnek, bármilyen jelzővel illethetünk, aki közvetlen partnerünk nekünk abban, hogy ők egyáltalán hogy szeretnék. Ugye dicsekedtünk azzal, hogy nekünk elég sok megoldásunk van, több szerződéses modellt kínálunk, tehát együtt kell kiválasztanunk azt, hogy éppen ott, azon az adott helyen melyik a legmegfelelőbb, ezért van szükség rájuk. Sokat segítünk ebben is, mert kimegyünk például az épületben is, segítünk ott a helyszínen gondolkozni, segítünk egy közgyűlési döntésben, lakóközösségi közgyűlési döntésben. Tehát tudunk ebben is sokat segíteni nekik. De ez, hogy az általány és a mért esetben, tehát a távfűtésnek, a távfűtési energiaszolgáltatásnak, és egyedül neki, ezt is hozzáteszem, egy óriási erénye az, hogy a távhőtörvény egy olyan konszenzusos elven született, hogy a távhő energiaszolgáltatás esetén mi változatlanul a lakást tekintjük partnernek, egy épülettel kötött mérés szerinti elszámoláshoz kapcsolódó fizetési megállapodással. Tehát mi változatlanul, ha ő úgy kívánja, de ahogy hangsúlyoztam, lehet más megoldás is, változatlanul a lakásra küldjük ki a számlát, változatlanul ővele vagyunk elszámolás technikailag kapcsolatban, viszont az egész ház technikáját illetően ez a fűtési biztos, illetve a közös képviselő lenne az, aki rendelkezik az egészet. Ez a kettő általában átfedi egymást, ugye? Igen. Tehát legtöbbször azt szokták megbízni, aki egyébként is közös képviselő. Igen. Változik-e valamiben a Pétáv Kft. Üzleti filozófiája 2001-ben? Egyáltalán milyen évet várnak önök? Hát a 2001-ben én talán inkább azt mondanám, hogy folytatnánk ezt a örömünkre szolgál, hogy a fogyasztóink is ezt igazolják vissza, hogy a megkezdett üzletpolitikai filozófiánkat folytatnánk. És az, ahogy itt például a számla, ez is egy üzletpolitikai lépés is. Tehát ahogy ott is elhangzott, keressük a benne rejlő hibáknak a kijavítását, szeretnénk tovább lépni sok mindenben. Egy biztos, hogy ez ma már annyira természetes és annyira elvárt egy közszolgáltató cégnek, hogy ő neki a piacba kell beleilleszkednie, ő neki a fogyasztók érdekeit kell szem előtt tartani, az ő igényeiket kell teljesíteni. Az egész üzletpolitikánk erről szól. Ennek érdekében fejlesztünk, ennek érdekében választjuk a különböző megoldásokat, és ennek érdekében szeretnénk a fogyasztóinkkal is minél többször találkozni, párbeszéd szintjén is. Hölgyem és uraim, köszönöm önöknek a részvételt, és bízom abban, hogy a nézőknek sem ezzel a műsorral szereztünk meleg perceket, meg ezekkel az információkkal, hanem ugye a radiátorokon keresztül szerzik örök a nézőknek a meleg perceket. Legyen ez így jövőre is, és mindaz a jó hír, és az a derűs jövőbe látás, az valósuljék is meg, amit önök itt most felvázoltak. Mindez jó munkát kívánunk, a nézőknek pedig köszönjük szépen a figyelmet, a viszontlátásra.